A nehezén túl vagy, Beatrice? Bárcsak meghaltam volna. Ne mondd ezt. Most mit csináljak? Rengeteg dolgod van még, Beatrice. Először előről kell kezdeni az életedet, hiszen még előtted van minden. Engem már semmi sem érdekel. Nem adhatod fel, Beatrice. Találj valamit, valamit, amiért érdemes élni. Életed célját. Amador nem szeret engem. Akkor minek éljek tovább? Nem szabad így felfognod. Tovább kell élned. Egyedül vagyok, Izrael. Csak te jössz be hozzám látogatni. Ez nem igaz. Becky is itt volt, meg Elsa. Még Amador is eljött. Amador? Igen, de nem voltál eszméletednél, ezért nem tudsz róla. Hát érted már? Azt hiszed, egyedül vagy, pedig nem így van. Soha nem leszel egyedül az életben. Jó estét kívánok, Dr. Saruman! Eddig nem volt alkalmon bemutatkozni, Velarde kisasszony. Amador Robles vagyok, színész, rendező. A nagyiném jó barátja a szüleinek. Nagyon örülök. Remekül sikerült, parti. Gratulálok. Köszönöm. Mehetünk. Elnézést. Hogy engedhették be azt az embert a partira? Ő maga mondta, a nagynénye a szüleim jó barátja. De mi bajod vele? Miért vagy ennyire zaklatott? Persze, hogy zaklatott vagyok. Ő annak a bandának a főnöke, ami annyi bajt okozott Mari Csúnynak. Hát persze, Amador. Amador, aki mindig szerelmes. Az a srác, akit néhány nappal ezelőtt Mari Csúny úgy megütött, hogy majdnem megvakult. Mit mondtál? Fordulj! Wow! Gyerünk, Pizente, gyerünk! Fordulj, gyere, gyere! Azt hittem, hogy már tudsz róla. Nem mondták neked? Ott történt, ahol mindig találkoznak. Azt hiszem, egy festő lakásán. Igen, vitatkoztak, és Mari Csúny erősen fejbeütötte azt az embert, aki úgy csinált, mintha elvesztette volna a látását. Azért hazudott, hogy maga mellett tartsa Mari Csúnyt. Azt mondtad, ez néhány nappal ezelőtt történt. Igen, igen, amikor nem voltál itthon. Mari Csúny engedély nélkül szökött meg otthonról, hogy találkozzon vele. De ne foglalkozz vele. Mi mást vársz az ilyen emberektől? Nagyszerűen éreztük magunkat. Ennek nagyon örülök, Mimi. Köszönjük szépen a meghívást. Remélem, köszönjük. Nem sokára találkozunk. Én is remélem. Szeszíves. Kikísérlek titeket. Gyere egy pillanatra, légy szíves. Mari Csúny megint nem bír magával. Hát nem rettenetes? A fiatalok mostanában itt táncolnak. Aj, nagyon kérlek, ne akard megint mentegetni őt. Mekkora szégyen, nézd meg! Mindenki őket bámulja, senki sem táncol. Képzelem, mit mondanak majd róla. Micsoda botrány lesz ebből, Ceci. Most pedig velem táncolsz.
Megmondtam, hogy nem megy hozzám érni nyomorult. Nem táncolok egy ilyen féreggel. Eresszel! Eresszel, nem hallod, amit mondtam? Tűnjél, vagy nem felelek magamért. Táncoljunk. Mindenki minket nem néz. Nem érdekel, mit csinálnak. Mi ez a hang? Minket már el, nem hallottam. Felből ne szólj bele. Nyugodj meg, Lisztel. Nem látod, mit csinál? Izabel, szólj. Ne fogod a szemét, engedj el. Eresszel, engedj el. Engedj el. Elég volt, Amador. Micsoda vadmacska vagy. De hát mit csinálnak? Ne menj oda, Juan Miguel! Engedd már el végre! Mondtam már, hogy ne szólj bele! Állj meg! Nem értettem, mit mondott? Nyugi! Nyugi! Engedjetek el! Nyugi! Engedjetek el végre! Nyugodj meg! Ezzel még nincs vége! Persze, hogy nincs! Ezt még megbánod! Majd meglátjuk! Nagyon meg fogod bánni! Engedjetek el, mert szétvágom! Jó, barátnőm! Megbánod elég ezt még! Elég volt, Juan Miguel! Hadd abba! Elég! Remélgetve! Csináljatok valaha! Elég volt! Én előre megmondtam, Cecilia! Ketten összeveregettek Maricsúj miatt! Hogy? Papa! Papa! Ezzel még nincs vége, Tokikám! Még nincs vége! Megfizetsz ezért! Maga meg mit keres itt? Megmondtam, hogy ne kerüljön még egyszer a szemem elé, mert börtönbe csukatok! Hiszen te vindd el innen a barátodat! De most azonnal tűnjenek el a partiról! Nyugodj meg! Elég volt már ebből! Felfogod végre, hogy mit művelsz, te lány! Hogy történhetett ez meg, Saruman? Jó. Nagyon sajnálom, Velarde úr. Nem tudtam uralkodni magamon. Az a gazember erőszakoskodott Maricsújjal. Szégyelhetnéd magad, Maricsúj. Már megint csak sírsz. Tudod, hogy könnyekkel semmit nem oldasz meg. Maricsúj, mit csináltál, lányom? Védd el innen a barátnődet, mert túl sokat nyert. Igen, már is kiviszem. Kiviszed? Igen, kiviszem a levegőre. Ez nem igaz. De, gyere szépen. Maricsúj. Nem mész innen sehová. Azok után, ami este történt közöttünk, még itt akarsz hagyni egyedül. Te az én kísérőm vagy, Juan Miguel. Könyörgök neked. Ne hagyj egyedül. Maricsúj, Maricsúj, feküdj már le. Ajaj, ne rossz, jó, akkor még rosszabb. Jaj, de gyorsan forog ez az ágy. Na, várj, leveszem rólad a cipőt. Jaj, ne. Ne, pocsékul vagyok, rossz, jó? Beszélnem kell a bátyáddal, meg kell mondanom neki, hogy nem ő a hibás. Jól van, persze, de már minden tud. Amador a hibás. Igen, ezt Juan Miguel is tudja. Nem tudja. Na gyere! Nem, várj még. Ne csináld, ne Mari az Csúj. Egész ágy, várj egy kicsit, kérlek. Jól várj. Van, ha Juan Miguel nem tudja, majd én elmondom neki. Nem. Én mondom el neki. Maricsúj! Nem, én mondom el neki. Ülj fel szépen, na gyere! Ne rángass, rossz jó, mert minden forog, pörög körülöttem. Ne. Maricsúj, majd holnap elmondod neki. Holnap elmondom neki. Igen, persze, de majd csak holnap. Nem, még ma este elmondom neki. Mi az, hogy ma este? Igen, ma este Maricsúj, nem várok. Maricsúj, mindenbe beleütöd magad, az gyere már! Idejön. Ne, rossz jó, biztos, hogy idejön. Haza kell hoznia Estefániát. Na gyere ide, mert rosszul leszel. Nem, gyere már! Megvárom itt, hogy beszéljek vele. Maricsúj, akkor mindent elszúrnál, barátnőm. Gyere ide! Nem már, hogy már ha végén, elalszol, ne tudlak felemelni az ágyra. Ne aludj el! Itt maradok, itt megvárom a bátyát. Maricsúj, gyere! Hagyj! Megcsiklandozlak, hogy felébredj, Maricsúj! Kelj már fel! Végén. Ne ott feküdj, ahol a kutya szokott. Állj fel, légy szíves! Nem akarok! Maricsúj! Juan Miguel, tudod, én őszintén vállalom az érzéseimet. De ezért nem zavar, ha te is vállalod a sajátjaidat. Csak azt nem tudom, hogy a te érzéseid hasonlóak-e az enyémhez. Miért? Te mit érzel irántam? Én szerelmes vagyok beléd. Az lesz a megoldás, ha megismerek egy másik nőt. És minden jel arra mutat, hogy az a másik nő Estefánia lesz. Estefánia. Van kedved randizni velem? Ezt most komolyan kérdezem? A legkomolyabban. Érdekel? Persze, hogy érdekel, kedvesem.